Rúgja, Zsó! Menj, Zsombi! Menj, Zsombi, menj! Menj, Zsombi! TikTok! Jó! Zsombi! TikTok! TikTok! Lép félre, ember! TikTok, Zsombi! Támadj nagy magad! TikTok! Még egyszer! Még egyszer, Zsombi! Jól vagy. Jól vagy. Köszi, igen, te? Második lettem. Tessék? Második lettem. Az első meccsen megnyertem. Ügyes. És a döntőbe kikaptam. Na az nem tudod, lényeg, hogy egyet nyerti, nem? És a hanyadik? Támadj ebbe és taszítsa! Hanyadik? Tessék? Hanyadik lettem? Még nem harcoltam. Még nem? Ezután fogok. Zala, ahol? Mire a videózat? Arról is készítsám fel. Köszi, köszi. Nem kell átvédő. Kiéreztem. Támadj, támadj, ne csak egyet rúgjál! Tovább, tovább! Jó volt, Zsombi! Zsombi! Jó volt! Tovább, tovább, tovább! Ne csak egyet rúgjál! Támadjad le! Rúgjon! Ne jegyél meg tőle! Tovább, tovább! Támadjál! Még egyet! Gyere. Azaz, pont! Úgy, ne csak egyet rúgjál! Pont azaz, pont hozzá te csak! Rúgjon, Zsombi! Gyere, támadd meg! Mikor jön, taszítsd el! Úgy, még, vezessed! Tovább, ne állj meg! Védj a kezembe! Támadjál! Zsombi! Gyere, vezess ki! Melyik van izében, előnyben? Nem tudom. Nem tudtál sem. Tovább! Támadj ember! Támadj, Zsombi! Tovább üldözzed ember! Úgy! Ne gyere! Ne ford! Támadj, ne gyere ki! Ez a Zsombi, jó? Ez a Zsombi, támadja, nehogy magad! Állj, Zsombi magad! Állj oda! Támadj! Ne gyere ki! Ne gyere ki! Tovább! Támadj ember! Támadj, Zsombi, támadj! Támadj most! Tornádó, Zsombi, tornádó! Támadj ember! Ma csak arra sem. Támadj, Zsombi! Támadj Zsolti ember, ne áldogáljál! Úgy kell azt mondod, Isten kapja. Támadj! Tovább, üldözz ki! Vezet! Ne a földre a faszom. Támadj ember, ne várd, hogy ő támadjon! Támadj, Zsombi! Támadj ember! Ó! Az iker testvérem megvallom, míg a másik támadt, azt hittem, Azt kér. hogy Támadj
ember, annyit, hogy ő támadjon! Rúgj meg, rúgjon! Támadja, támadja! Ne hátrál! Az az, hogy Támadj, Zsófi! ha nem sikerül, akkor végig. Igen. Támadj meg! Támadj, ember! Meg volt a pihenni. Ne vedd le a kaszkát! Tedd vissza, tedd vissza! Zsolti! Le szabad enni? Nem szabad. Nem? A kaszkát le szabad enni? Nem szabad. Még a bíró nem.